2! Szevasztok, újra itt vagyunk második részbe, amiben sajnos engem elkapott a Slender. De még ott van a 3 gyerek, és nem tudom nevét, mindegy. Megy a part 2! Igen, leülök. Libikókára. Bazd meg, ez feldől. Én meg vagyok. Na, megy a part 2. Én megbújtam. És már megy a part 2. Valahogy világítson már rám. Na, én megvoltam most, sajnos. Megyek a bőrdihez! Remélem elég lesz a part 3-ra is. Ott a szlovák lámpája! De szartson! Vigyázz, szlovák, ott van mögötted! Most itt van mögöttem, mellettem a Slender! Nem, már meg vagyok, ugye? Akinek tetszett